Szervusztok, üdvözöllek benneteket a február 7-ei, február 8-ai vórunkon. Itt ugye az effekt az szintú úgy a War Equalizer, ami ugye annyit tesz, hogy ha felmegy a csík, akkor levesz mindenféle buffot és debuffot rólunk is, meg az ellenfélről is. Ugye látszik itt, hogy az ellenfélnél zöld a Center Hero, ezért kettő pirosot vittem, ugye Xendát, meg Tethys Harryt, valamint három sárgát. Itt ugye aktiváltam a Counter Attack-ot, mivel tudtam, hogy fel fog tölteni nála a speckó. Most ugye gondolkodni kell, hogy hogy is süssem el a képességeket, mivel a következő körben ugye bármit be is bevetek, minden le fog róla jönni. Hál' Istennek ugye el tudtam börszölni, ennek ellenére ugye látjuk, hogy Vivica feltöltötte magát, de mivel már csak ő élt, így eszetnek az összes ütéssel ráment. Most ugye látjuk, hogy egy csonka csapat ellen játszunk, de nem kell őket se lebecsülni, mert itt azért mind az öt hős él. És látjuk, hogy ugye kettő kék van a Center Hero mellett. Az ellenfélnél ugye zöld volt a domináns Center Hero. Gyors ugye vetettem egy pillantást, hogy is vessem be a trúpokat, és akkor ugye meg is támadtuk. Magni egyébként egy brutális, tehát egyszerűen ez, hogy valakinek megvan mind a három kosztümje, ugye ez a Toon kosztüm, mert már 60% életet ad, plusz még ezzel az ötcsillagos trúpokkal több mint 4000 élet összejön, majdhogy nem már 5000 élet is, tehát egyszerűen brutális, hogy mennyiket bele kell ütni, hogy el tudjon pusztulni. Egyébként ezzel a három kosztüme talán a Magni az a legértelmesebb, akinek a képessége jó, valamint Vivicának. Ugye látjuk az ellenfélnél viszont ő van Magni is, meg Elkanen is, ugye kosztümbónusz mind a kettőnél hatékonyabb, ugye, hogyha a ketten vannak már benn. Látjuk, hogy egyszerűen bármit vetsz be ellene, majdhogy nem lehetett megölni. Itt ugye most felgyorsítottam a játékmenetet, mert úgy vettem észre, hogy ugye átlagban ilyen 10-15 ember szokott engem aktívan nézni, legalábbis ezeket a videóimat, és több nem, most hát ha kicsit felgyorsítom és nem olyan hosszúak a videók, akkor mondom, hát ha kicsit többen megnézik, vagy az a pár ember, aki veszi a fáradtságot, hogy megnézi és elemzi, akár a klámból is, vagy máshonnan, akkor ő legalább végignézi. Eredetileg ugye a videóimat most a klán tagjaimnak készítettem, de hát úgy vettem észre, hogy nem nagyon figyelik, úgyhogy így már csak hobbi szinten készítem őket. És hogyha egy vagy két ember nézi a videóimat, és lát benne valami olyan okosságot, ami megfogja őket, akkor már megérte. Itt már ugye három zászlóm megvolt. Eddig három meccset ugye behúztam, szerencsésen. Az előző meccset is ugye láthattuk, tehát arról nem is nagyon akartam beszélni, mert igazából amint feltöltöttek a skillek, meg is halt az ellenfél, tehát nem is nagyon tudtam volna mit mondani. Amit meg ugye el lehetett volna mondani a hősök képességéről, azt már az előző videóimban elmondtam. Itt meg ugye már csak azt kell nézni, hogy mikor tölt föl az képességem, és mikor tudom elvinni. Ugye itt már látjuk, hogy a meccs az el van veszítve.
ettől függetlenül erre a meccsről csak annyit, hogy ez a kis bagoly, ez egyszerűen olyan brutális hős, hogy azon értetlen. Ugye most direkt megvártam a War Equalizert, hogy elsütse a képességét, és azért nem is sütötte meg Goldinak, meg a kiskocsának is a képességét, és mai napig nem értem, ugye visszanéztem itt a dolgokat, hogy betölt a War Equalizer, és lejjebb ment a manám. És onnantól kezdve ugye az egész meccs már gatya volt, és egy nagyon erős csapatomat pikpakkel is vert. Ugye itt az utolsó zászlomat meg már csak úgy elsütöttem, mert 1000 ponttal mentek, ugye itt nem is állítgattam a csapatomat, erről nem is nagyon szeretnék mondani semmit, mert egyszerűen most nem tudom, hogy mi van a klánban, mi megy végbe, de egyszerűen olyan kevés pontokat hoznak a játékosok, hogy nem tudom. Én ugye azért a minimum 200 pontot azért arra szoktam figyelni, hogy 200-250 ponton mindig meglegyen, de most nagyon sok olyan játékos, aki egyébként jól teljesít, éppen ilyen 100-150 pontokat hoz, nagyon rossz meccseket játszanak, úgyhogy most nagyon rossz szériában vagyunk. Remélem a következő háború az másképp fog sikerülni.